zenekart azt már nagyon-nagyon régen alapítottuk, de igazából új időszámítást kezdtünk akkor, amikor a Péter és a Martin csatlakozott hozzám, és a többiek távoztak, és igazából 2 éve vagyunk így együtt. A szülinapi bulik azok, amik nagyon jók, akkor el tudnak jönni a haverok is, mert az általában Tatabányán van, és akkor az buli. Én akkor érzem jól magam, hogyha a tengerpart csak emlék, és egekig emel az adrenalin, mint a legkedvesebb vendég. Azt imádjuk, mikor a Martin 1,5 órát melegít próba előtt, imádjuk a Petivel kimondatni, hogy retardált. Retardál. Köszönjük szépen! És nézd, ahogy a tenger gyomra velem lakik majol. Meghívtak minket egy fesztiválra, ilyen este 10-re játszani, és mi azt hittük, hogy akkor ez majd így nekünk nagyon jó lesz. Kecskemétre, Tatabányáról. Kiderült, hogy ez a fesztivál, ez így benn van az erdő közepén a városon kívül, és senki nem fog oda kibumlizni a mi kedvünkért, és este 10-kor játszottunk egy zseniálisan hangosított, hatalmas színpadon, tűzfényekkel, meg mindennel, 5 embernek. Esőbe. Vannak kapufák is, de általában azért a pozitívak a visszajelzések. Mi oda tesszük magunkat, reméljük, hogy vevők lesztek majd ránk.